was molded asleep to cut over his wealth. He's a wreath of a belt, hugs under the hangings of pictures and paintings grotesque. Sziasztok, itt vagyunk a 10. Cosplay Otthon partin, Bayer TV-vel, ugye a tulajdonképpen szeretném. Mesélj nekünk egy kicsit, hogy te így, hogy kerültél be magához a céghez, hogy ezekhez kerültem. Hát én igazából 2006-ban kerültem a tulajdonképpen, mint olyan. Leginkább az értékesít is volt, hogy készítettem, mert én azon tulajdonképpen korábban is. Aztán szépen lassan szerkesztőként. Van egy-két ilyen kötetlen regény, amit te is, de magad is nagyon szívesen olvasol, vagy ez csak így a munkád kapcsán nem tudunk hozzá inkább? A Hilo és a Warhammer regényeket azokat én is szeretem, főleg Warhammer regényeket. Gyakorlatilag ezeken belül sem behatom a regényeket, tehát ezeket a gépapoknak a történet. Igen. Melyik állna hozzád közelebb, ha mondjuk nézzük a Warhammer maga játék, vagy inkább a mögötte lévő történet és a könyvek? Szakmámból inkább a könyvek. Ugye itt láthattuk, hogy a rendezvényes okhoz PS megfordul. Neked melyikek a kedvencei ilyen téren? Inkább karakter? Hát viszonylag, tehát az anime vonalról viszonylag kevés karaktert ismerek, ha lesz az egyéb műnök, akkor bejön az egyébként keresztem. Az ötletes képregény filmeknek a szereplőinek a megformálói azok nagyon tetszenek. Illetve hát azért látunk itt egy eklektikus alkotást, tehát például a társas játékos csapatommal az előbb például fotózkodtunk egy Pikachu, Deadpool, Unicorn is kombináció, ezt egyetlen személyre tudtam magára. Annyira jól érzett, hogy minden felképpen szerettük volna megörökíteni. De az előbb láttam hát egy Witcher karaktert, aki kimondottan nagyon jól összerakta a jelmezét, és nagyon tetszett. Szoktál hasonló témájú rendezvényeket látogatni, ahol nem esetleg mint ott dolgozó vagy partner mész ki, hanem csak így összetartó? Nagyon ritkán, mert ha elmennék ott általában, akik mondjuk vagy partnerként vagy szervezőséget, van egy kooperáció keretében. Általában viszont mi magunk is, tehát olyan rendezvényeken, hogy nem kell ennyire oda tenni magunkat. Ott általában mi is beszoktunk öltözni, tehát akár engem is lehet látni, ha nagyon ritkán egy steampunkos az ember, illetve terve van még egy másik jelv az elkészítéseit, de majd úgyis ezt majd valószínűleg a következő alkalmat is megtudjátok. Persze. Mennyi időt tudsz ennek a jelmezek készítésére fordítani? Hát nem túl sokat. Nem mondjuk egy-két órán már nem többet, tehát mondjuk nem mondtam azt, hogy a tavaszi rendezvényre fog majd csak elkészülni. Meg ráadásul meg kísérletezni is kell vele, tehát ugye a társas játékok miatt, meg a borgémek miatt, hogy foglalkozunk figurák festési lerakazgatásával, gondolásával. Ez nem áll messze annyira, hogy a modellezés nem áll mennyire messze annyira a cosplayes öltözetek elkészítésétől, de azért nekik még ez a vonal viszonylag új, tehát még mi most kell feltalálnunk, illetve az internetről ellesünk másoktól, hogy hogyan kell mondjuk például rendes láncinget készíteni, vagy hasonló dolgokat. Hogy jutottatok erre a kooperációra, legalább egy cosplay-t? Gyakorlatilag korábban rendezvények leginkább ugye a piac terén voltunk jelen, illetve workshopokat hoztunk. És akkor kiderült, hogy a társas játékos programjaimra van ki, és aztán így nagyjából elkezdtünk ezen a ponton, hogy a társas játékokkal szeretnénk. Szerveztetek már ti magatok is rendezvényt, vagy csak ilyen ugye hosszú rendezvényekről vagytok? Társak? Mi magunk is szerveztünk rendezvényeket, általában foglalkozott emlékekhez kapcsolódóan, tehát 2005-ben a Vampire Revolution bajnokságot azt Magyarországon tartották, azt szerveztük, illetve 2012-ben később a VB is nálunk volt, azt szerveztük. Jó, azért. És terveztek a jövőben is ilyen rendezvényeket, vagy inkább másokat csatlakoznátok be esetleg? Gyakorlatilag a cosplay.hu-ban hosszú távú együttműködésre törekszünk, az elmúlt pár év is ezt bizonyítja. Másfelől vannak egyéb terveink, tehát van a saját társas játékos klubunk is, aminek a működését szeretnénk majd a jövőben most kiterjeszteni. Hát aztán meglátjuk. Ez mi a jövő zenéje. Persze. Mesélj kicsit a termékeitekről, hogy így pontosabban mivel foglalkoztok. Gyakorlatilag inkább science fiction fantasy regény kiadással foglalkozunk. Nagyjából a legtöbb videójátékos regény
sorozatot nálunk van, tehát a Halo, Mass Effect, a Dragon Age, Warhammer kötetek esetleg. Ezek a magyar nyelvű kiadásával foglalkozunk, illetve vannak magyar szerzőink is, tehát a Mystery Universe világon állunk, illetve más fantasy vonalon is alkottunk korábban. Van esetleg saját társas játékotok, amit ti találtatok és alkottatok meg, vagy majd gondolkoztok? Korábban a szerepjátékok készítésével foglalkoztunk, tehát direkt társas játékunk az egyelőre most még az Elhúzott Város lesz az első, amelyet Kesdi Frankár barátom, illetve csapata fejleszti, tehát egy saját tudzást nem elezni, mondjuk valami segédkezet mutattunk benne. Jövőben szeretnék meg annak hasonlóval foglalkozni, de ez is egy olyan dolog, hogy a könyvpiac is elég összetett, elég komoly, elég lefoglalja az erőforrásainkat ott. Jól teljesíteni a társasági piac, meg hogyha még lehet, akkor még érdekesebb, még szertágazó történet. Úgyhogy meglátjuk most annak, hogy kollégáink ezzel foglalkoznak, én nagyon bízom bennük. Milyen vonalon tudnál ezt a saját szemszögedben elképzelni? Ha meg lenne számodra az adott erőforrás, ezt így megcsinálom, és milyen vonalon kezdenél el? Az elmúlt néhány évben korábban nagyon fantasy vonalon hozott, ami a játékfejlesztést illeti. Én most mindenféleképpen valami Urban Fantasy-ben vagy egy kis science fiction vonalon gondolkodnék. Ha végtelen erőforrások állnának a rendelkezésemre, akkor biztosan most már nem tudom fejlődni, mert biztosan már valami kézzel fogható táblát, fúgát, tehát valamit, amivel a fulladó minek, amivel egy kis a játékban, azt is mindenképpen csatolnék a játékhoz. Egyfelől, másfelől pedig biztos vagyok benne, hogy a közösségi a finanszírozást, a fejlesztés oldalát választanám, hogy tényleg legyenek források, akkor két-három hetet a tartományban kisebb rendezvényt, ahol persze a központi fejlesztők által meghatározott módon játszhatnánk, tehát amellett összeglagoztatnánk a közönséget, amellett, hogy folyamatosan mérnénk az ő visszajelzéseket. Figyelnénk azt, hogy nekünk mi az, ami tetszik, mi az, ami kevésbé. Egyfelől, másfelől biztosan a játékfejlesztés, ez most már szükséges a háttérvilág fejlesztése is, de most már szerintem önmagában úgy egy játékot, úgy nem egy jó ötlet van benne, és nem egy jövődéses a játék. Nem hiszem, hogy sikeresen el lehet adni, hogy az ember a háttérvilágát nem jönne, történet, de ez elképzelhető, hogy az elképzelésem abból fakad, hogy én inkább történetekkel, könyvekkel foglalkozik, semmit játékokkal. Csak magyarországi viszonylatban vagytok jelen, vagy esetleg külföldi partnerekkel fel cégek? Hát ugye értveszek, főleg nagy külföldi cégeknek a termékét foglalkozítjuk, illetve az ő termékeiket programozunk Magyarországon, hiszen kevés a saját magyar gyártási készítésű termékük. Fordított irányban, hogy mi termékeket alapít külföldön, hát mindenki elég erős nyelvi korlátaink vannak, mint ahogy a magyar nyelvű termékeket, de vannak vásárlóink a felvidéken, Erdélyben nyitott, azért szoktak tudjuk rendelni, illetve egyre többen rendelnek a világ minden tájáról, mint a világ és a több olyan futár cégekkel, mert egészen nagyon sok. Most például Ausztráliában rendeltek néhány évtel ezelőtt egy könyvcsomót, és letettem rá, hogy kapták. Oda még egyelőre nem szállítunk, mert azt nyilván a szállító cég nem tudta lefedezni, hogy oda biztonságosan megérkezne a csomag, de már nem tudom rá, hogy fel lehetünk az igényt. Na, ez jó. Hát köszönöm az interjút, és sok sikert a továbbiakban is. Én köszönöm, és hát aztán találkozunk legközelebb tavasszal. Így van.